videó! És itt van velem még egy első videóm. Hát ki tudta volna. Cuki kutyú. Na akkor kezdjük is. És a mai nap felfedezni fogunk, hogy ki viszi ki előbb a Minecraftot túlélőben. De most kreatívban maradtam, vagy túlélőben? Mondd azt, hogy túlélő. Szorítsuk, hogy túlélőben semmit nem néztem. Mondd azt, hogy túlélő. Csak képe volt. Túlélés. Na akkor menjen is, én egy erdőbe lettem. Én meg egy gomba világban. Gombák vannak. Tényleg van? Nem én is erdőben. És a gombák lesznek az új barátai? Nem, én is. Ebben vagyok. Erdőben. Én is erdőben vagyok. Hol? Ezt nem mondd a videóba. Hallottam. Majd visszanézzük a felvételt. Ha nem nyugodjatok, megcsinálunk az újra. Nem. Ja, oké. De nem fogsz játszani minket. Ja, Ezt napba vettünk. nem tudtam. Mi Bocsi, volt a pálok neve? mi? Nem is Nablidó. nem Tacskó. Nem látják, Emily! Csak mondd a nevét, mi az? Jabubu. Labubu. Második. Másodévet? Jabubu. És meg tud hallgatni, mint én. Ez a Cuki Baba név a legjobb. Srácok. Nem név. De az is. Jaj, Meg a nyelv. Hány fád van már? Én nekem 50. Nekem 99. Olyan nem létezik. 94. Nem, 99. Nekem meg 10. Olyan nem létezik. Kratkolásnál létezik. Látjátok? Amúgy csak azért, mert ő játékszámítógépen játszik. Idióta. De ez játék, meg. De igen. Én szégyenítelek, lehet, ne szégyeníted le magad. Azért meg gondoltok rá. Ilyen. Indulj, ember. Be is kapcsolod. Egy működőképes számítógép valamit én játszok. A többi mind játék, mert én, amikor csecsemő voltam, akkor ezekkel játszottam, érted? Miért szégyenítem? Te szégyeníted de magad? Ez nem is játék. Mutasd meg! Na, figyelj. Be se kapcsol. Szép volt. Elem sincs benne. Állak ki. Jó, majdnem leállítottam. Köszi. Azt oldát. Mi? Hogy beszélsz? Magamat. Te hogy beszélsz? Nem jó. Igen, nem. Jó, hagylak. Már 25 fán van. Ilyen gyorsan nem lehet. Nincs is benne elem amúgy. Egy játék számítógépben nincs elem. Mikor? Vagy már nem? Milyen egyik barátomnak az a neve, hogy Hortya, a másiknak meg Hort.
testvérem vagy meg! Igen, de a testvéremet is nem. Amúgy nem az a neve, amikor majd elmondom! Csak mindjárt meghalok. De jó! Gyűjtök világot! Mi? Gyűjtök világot, életre keltem. Amúgy ez lehet jó, tehát tulipán keresés! Négy tulipánt akarok! Gomba. Én gomba világban. Várjál, kupikék, törpikék lettek. Nézd, Robi! Ez hol a faszba? Állj, gyere a napra! De, megfogjuk mi! Megszállod, buzi! Kezdtem előről a famát, mondjuk. Itt voltam. Ott van a gomba. Ide spamnoltam. Szóval még megvan a cukor. Te hagyjuk. Az, hogy a zombi még ott van. Ne, a zombi eltakítta. Hé! A virágok! Álltam. Megvan minden. Jó, Akkor kettő virágot. a zombi el akart venni feleségül, vagy mit tudom én. Megöljük. Nem! Nem leszek a feleséged! Ez jött hozzá. Nem! Emlékszem, amikor voltunk a mamánál is, és kirabdult, akkor rántékta. Gombag. Emini, nem tudok most videóról. Én nem Emini. Tudod, legcukit kutyusű. Cuki meg leg. Cuki. Várjál. Olyan ötletem lett. Gombaház. Igen, én leszek a csipapa. Én leszek a törpapa. Csak csipapa. Más néven. Tehát. Csinálom. És Gombádatban lakunk. Nem. Mi van? Az a nincs. Törpori. Ha mi fogyi töpilla, ügyi fogyi okoska. Nem tudom. Nem. Rég néztem már. Én is. Amúgy jó volt. Törpapa, törpilla. Hami. Törpeluska. Törpeluska. A szavam nincsen ma. Miért kezd elsúgni? Hát persze! 2. Sőt, 3. 5. Vagy 10. Igen, 10. Én ilyen Minecraft. Nem tudom még. Nem, nagyon ilyen sima is. De hát vagyok érte, hogy nem. Miért? Hogy ne lássanak minket? Soha. Azt kérte, hogy soha. Megbánítottak. Hát lehet, hogy még Leállíthatom a gépet. Várjatok, kacok. Kéne még több fa.
kis videót csinálhatunk, azt mondta anya. Okay. Egy darabot? Egy, ami kilátszik arra. Jó. Oké. Anya, sajnos Kilencben plusz bot. Veszek belőle 2. Bot színat, hogy nem beszélek. miért nem beszélsz? Te miért nem beszélsz? Na jó. Így. Mi nem beszélj már itt a boly. Jaj, de is a csontvázok be tudnak lőni. Ó, Barit kellett volna gyűjtened! Hát miért nem gyűjtöttél, Barit? Korcs! Őrület vagy. Itt van a legrosszabb építőanyag az egész világon. Tehát ezt el is rakom. Most így. Eléggé kicsi még, tudom, de majd nagyobbítunk. Amúgy utána ezután a videó után megcsináljuk azt a arcosat. Igen, az lesz a következő. Utána meg ilyen kettes játék, hogyha bekacsol. Végre! Akkor lehet? A gaming.com. Akkor lehet? Igen, akkor lehet. Gombát akarok. Gamba, enni? Igen, lehet belőle csinálni gombolevest. De te nem szereted. De hát a karakterem ezek szerint igen. Én imádom a Imádom. nem annyira szeretem, de kicsisztettem. Hazudsz. Tényleg kicsisztettem. Két ajtós! Ajtó! Mit jössz be az ablakon, vagy mi? Sértőzebben nevet. Na, hol a lábubinával? Ó, tudok csinálni létrát, csapóajtót és ajtót! Csapóajtó kell, vagy ajtó? Ajtó kell, csapóajtó jövök be. Ez ilyen húzott csapóajtó. Úgyhogy lecsap. Ó, ne. Jaj, ne. Ó, tényleg, hát így vagyok. Nem tudsz eltenni. Csak egy creeper ne jöjjön. Ne! Ajtó! Pont! Várjál, meg kell menni magam, gombát, nem érnyitottak ki! Láttál, hogy te buzi? Ne! Remélem megtaláltuk a Kell nekem az a gombaház. amelyik itt rajta, mint tudom. Ott van. Ott van! Fog! Megerodj! Hajj meg! Nem fog többet! Megküti! Nem fogok ebben!
Fogsz! Na most meg nem csináltál kardot! Komoly vagy. Komoly vagy, mit te mondjak? Én nem csináltam kardot, semmit! Nem leszek meleg. Nem leszünk a feleséged. A baszka. Nem meleg. Megnyitok magad az én Nem tudom. Miért? Én már búcsúrázom. Komoly vagy. Egy gombahába. Te is hupikék, törpikék. Én a tont pillanat. De nincs semmi, az a baj. Na jó, elegem van. Felfegyverkezek. A házamat el akarják lopni. Csinálok egy crafting table-t. Itt a utca közepén. Igen. Én bábébe leszek, úgy mondom. Crafting table-ből csinálok kardot. És meg... Olyan volt, mint egy kort lett volna kevés. Tényleg nem volt tudom. Ször labubú. Vaj! Tehát craftolás. Úgy ijesztő. Nem? Itt van a lábúd. Várjál. Megnézted a batik a lábúd? Ó, de bazd meg. Ragd meg. Még nem fegyverkeztem fel, zombi! És te elvette a cuccomat. Minden jön rám! Addig fogsz meghalni, amíg a... Ne, egy páncél! Kell nekem a páncélod! Nem tudok küzdeni érte! Bárhogy is sírsz valami, nekem lesz egy aranypáncélom! Nem, fuss! Nem lesz arany! Elhagyom a házat, elhagyom! Itt robbanttam fel! Nem basztam el. Erre. Nem látok semmit. Erre. Jó? Ott a házad. Erre felel. Megvan a házad. Ott a házad. Gyorsan itt van 40 darab izém. Gombák. Ott a gombák. Hol a gombám? Ott van egy gombák. Hol a pók van, arra megy a gombák. Itt a házad. És most csukd az ajtót. Gyorsan. Csuktam. Igen. Zombi elfog. Ha. Én már Én lecsuktam. nem tudok lefeküdni, nincs ágyam. Várnod kell reggelik. Nem tudsz ágyat kapcsolni. Csinálok 2. Nem próbálom meg ágyat kapcsolni, tesó. Nem tudok, nincs gyapjú. Nézzük meg, hogy legalább tudsz egyet. Vagy nem. De nincs. Hidd már el. Látod? Nem, én nem erre nézek. Nem oda. A ágynál. Ne? Az ágyról léptem. Igen. Hol van a ág? Sehol. Mindent csinálunk egy csónakot. Erre akarsz menni? Tehát felfedező túrára nem kell menni? Ne. Na, én ma alszom. Várjál. Honnan? Pihenek. Jó. Ágyi. Jó. Ha nem hajó. Hajó. Nem azt hiszem. Összes.
Akkor csónak. De hajót akarok, hát nem létezik! Várjál, csónak. Csébetű. Nézzük meg. Kell, hogy legyen itt csónaknak. Itt van egy. Ez kell. Itt. 6 meg 6 az 12. 12 meg 6. És nem tudsz egy táblát venni? Hú. Nem kell táblát? Mondta. Fogd már meg! Egyiket megfogod, visszahozod. Egyiket megfogod, odarakod. Egyiket megfogod, odarakod. Na, 30. Ide tudod. Ide. Na. Na, én alszom, tessék. Én alszom, Várjál! Bőrre van itt. Ó, várjál, kell rajta. mit akarták kaptolni? Tazár. Visszúszjál minden. Kell csáki másik. Mit csinálom? Ne legyen semmi. Plusz kell egy. Na, te miért? Hozzá vizet. Fasz. Hozzá vizet. Darab vizet. Kettőt meg. Mennyi kell neked enni? 6, 5. Nem. 2, 5. Már reggel van? 7. Addig kraftoltam, hogy reggel lett. Na, akkor jó reggelt. Mehetünk barixválászni. Ott is van egy. De ez zombi most már nem tudsz elkapni. Akardom! Sok! Sikálj! Ugye, jó. Napra! Égjetek el! Égjetek! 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 De, baszd meg! Baszd ki! Van egy rohadt húsom, azt megegyem? Nem. Egyet. De volt bárányhúsom, és jó olyan, majd másképp. Szóval... Akard elni? De most mi a fasz? Ó, te getsz majd! Volt mindenem. Csak egy fakardos zombi. Nem Veszel a feleségem? Szakítunk! Itt robbantunk. Túl rossz apa vagy. Akkor tudj minden. Jó. Gombaházakban lakunk. Hol van a háza? Itt van a házam. Ládát kellett volna kraftolnom. Na, ez van. És soha nem fogom megtalálni a cuccaimat, de én rádöttek. Ó, te raktál? Te fasz! Így is erősebb vagyok. No! Nem kapsz Ez egy kanala. Kard be! Na, már csak hová rakta a cuccaimat? Nincs cuccok. Megvagytok. Már egy barit kéne találnom. Lici, találjak már egy bárányt. Most egy boci. Ez nem bárány. Ez másik állat.
Disznó. Jó van, hús. Rohadt húsra kicserélem. És most jó. Ott is van a vacsorám. Hol a vacsorám? Jaj, hagyja! Én még most megkerültem. Jó dolgod van, én most tolom a bárányt. Jó? Ez nem jó. Itt fent. Lágyad a TikTokon. Magamnak tettem ki. Megtaláltam láva csirkét. Láva. Csicike. Nyilat. Tudod? Csinálni? What? Mama szíválna pellegem. Még egy csike. Láva. Csicike. Most mi van? Nem látom magam. Tudod, pedig itt a kezem. De én nem akarom azt, hogy... Most nem akarom. Nem látom, hol van a kezem. Hogyan lehet ezt visszacsinálni, és katszol? Nézd, F1, F2, F3, F5, így. Ó, már látszik. Szóval, barikeresés indul. És van. Nem akarok túlságosan messzele, de és az nincs is. Szóval, tovább, jó? Már van 2, de már csak 1 kell. Az ágyamhoz. Nem találok, haza eltévedtem. Ó, nem, zombi, nem baj. Nem, mindent tudtam! Van ott pár. De mondom magadnak! Hogy merre kell menni? Eltévedtem. Sprint. Rájöttem, mivel kell sprintelni. Most kapcsolt! Szerintem a mai videó ennyi lett volna, ha szeretnétek még Minecraft videót, akkor még jelezzétek a kommentekben, és sziasztok! Hogy köszönjük ki? Sziasztok! Szóval, sziasztok!